Megvetted? Hát. Tévé? Ja. Milyen? TBC-s. Köhög? Nem köhög. Lapos. Hogy TBC-s? Hát úgy, hogy TBC-s a képernyője. TBC. Jaj, te, annyi eszed van, mint egy döglött hintalónak. Hát az nem TBC-s, hanem az ilyen léces, szövekes diódás, te. Milyen léces? Ha maradjál már ott, ahol vagy. Léces. Hát az a legmodernebb adásvevő készülék. Dehogy is nem, már mondom, hogy izést. Na, hát ez úgy léces, hogy olyan vékony, mint egy léc, érted? Aztán azért szövekes, mert ilyen középen ilyen szöveken áll. A képernyője meg a dióda. Na, hát akkor úgy van, hogy LCD. Ja, LCD. Persze. Ja, tényleg LCD, nem TBC. Igazad van. Jó van. Hát mindegy, azt tudtam, hogy 3 betű. Na, és hát lényeg az, hogy Chic TV, érted? Chic, az is 3 betű. Chic TV. És akkor mi lett a régivel? Azt mondta a szerelő gyerek, hogy robbanásos, veszélyes, úgyhogy azt odaadtam az anyósnak, hadd nézze. Azt jól tetted. Te, aztán ez nem volt drága bulatérozás, mi? Ez a tévé. Hát ez úgy volt drága, hogy nem volt olcsó. Na, hát azt tudom milyen. Ja. Hú, és akkor te már ilyen síkba, meg nagyba látod a meccset? Ja, te, hát ide figyelj, ez valami izé, te. Ennek akkora a képernyője, hogy ebben már én nem csak a labdát vívő játékost látom, hanem az egész pálya belefér, tudod? Ide figyelj, hát én még az unatkozó kapust is látom. Ja, és akkor ez képes ilyen izére, hogy ennek van ilyen, hogy ilyen kép a képben képessége, na? Van, csak sok a gomb, az a baj. De akkor ez nem is volt olyan drága, hát akkor 2 tévéd van egy tévében, nem? 2 tévé. Csak hát sok a gomb, ez érted. Nyáron jön az olimpia, és akkor te már úgy abban nézel? Ja, te, és arra jut eszembe, hogy ennek van egy olyan funkcionárusa, hogy ez mindent megmerevít, tudod? Ne. De. Minden? Jaj. Nem az. Nem. Ezért a képi világot mondom, a képi világot mindent megmerevít, tudod, ha akarom. Hát ide figyelj, nekem az olimpián, ha a Janis Natacsa, meg a Kovács, az nekem ellinkeskedi a döntőt, akkor én, amikor látom, hogy a cél előtt kikapnak, hopp, megmerevítem, tudod? És akkor azt én úgy hagyom, és kimegyek a konyhába, veszek, hát ide figyelj, nálam magyar egység nem fog kikapni. De ez nagyon jó. Ez egy szuper dolog, hogy ilyen merevítője van. Van neki. Már tudom egyébként, hogy ez melyik. Ez az, amelyik így összelapítsa a képet, nem? Hát ja, lapos, az mondjuk szar. Lapos az nem szar, te. De tudod miért? Ha van mondjuk egy ilyen logócsöcsű nő a tévében, ez így összelapítsa, és akkor már mindjárt ilyen formás kell, lesz, érted? Hogyne. Hát mondjuk a Kovácsnak, amikor húzza a célba, hát akkor azt nem kell, hogy lapítsa, mert az úgy rendben van. Na jó van, akkor ezt majd megnézem. Ja, erről jut eszembe, te. Nagy csücsühő, mi? De jó, komám, hogy neked csak erről jut eszedbe, nekem mindenről az jut eszembe. Na gyere, na! Igyunk a tévé tiszteletére. Gyerünk! Igyunk magukat laposra. Hogy laposra, komám? Hát, hogy a laposra! Jó, hát ha csak úgy mondom, akkor úgy mondom.